Nagy szeretettel köszöntöm a kedves televízió nézőket az önkormányzati hírek rendkívüli adásában. Aki az elmúlt napokban a piac téren járt, azt tapasztalhatta, hogy a régi, öreg gesztenyefák erősen visszalettek vágva, illetve valamelyik ki is lett vágva. Ennek okáról kérdezzük Ribárszky Péter polgármester urat. Köszöntöm a kedves televízió nézőket. Valóban ez egy olyan esemény a város lakók és talán a város történelme, a városi összkép életében, hogy fontosnak tartottuk, hogy bejelentkezzünk egy rendkívüli híradással, és tájékoztassuk a kedves kondorosiakat, a kondorosi polgárokat, a kondorosi lakókat, és főleg azokat, akik aggódnak a kondorosi közterületeken álló öreg fák állapota iránt, hogy mi is történik itt Kondorosan. Ne gondolják azt, hogy egy felelőtlen cselekedet, egy barbár hadművelet zajlik, hanem egy tudatos és átgondolt munkálatok előtt és közben vagyunk. Erről szeretnék egy pár gondolatot elmondani, de mielőtt elmondanánk, hogy jutottunk ide, annak van egy kis előélete, és talán visszakanyarodnék egészen az idei nyár elejére, amikor is június magasságában, június elején egy kora délutáni szeles, esős, viharos időjárásban a város belterületén több viharkár keletkezett, így itt a kondorosi piactéren található gesztenyefa sort is megtámadta ez a viharos szeles időjárás, melynek okán az egyik fáról egy termetes ág leszakadt, a pont alatt a parkoló autóra, és így az autóban egy jelentősnek mondható anyagi kár keletkezett, pont a szélvédőre esett rá ez az ág, betört a szélvédő, ezért a tulajdonosnak természetesen kára keletkezett ezzel egy időben, nem csak a piactéren lévő gesztenyefa sorban keletkezett kár, hanem a Hősök terén lévő japán akácokról is szakadtak le termetes ágak. Ezért is, valamint figyelve és tudva azt, hogy szélsőségesedik az időjárásunk, és egyre több és egyre hevesebb zivatar és akár szélvihar sújtja térségünket, ezért fel kell, hogy készüljünk és fel kell készülnünk arra, hogy egyre több ilyen jellegű viharkárral és károkkal számolhatunk. Ezért a képviselőtestület úgy döntött, hogy megbízza a non-profit Kft-t, hogy vizsgálja meg a város közterületein lévő fáknak az állapotát, erről számoljon be és készítsen egy intézkedési tervet, hogy hogyan és milyen módon tudjuk elkerülni a hasonló káreseményeket, illetve hogyan tudjuk a fákat megmenteni és a fáknak az élettartamát ezzel megnövelni. Meg is történt részben, azt kell, hogy mondjam, részben megtörtént a közterületen lévő fák állapotfelmérése. Ez nem műszeres vizsgálattal, hanem egy szemrevételezéssel és egy fák törzsének a megkopogtatásával. És azért mondom, hogy részben történt meg, mert a piactéren, ahol állunk jelenleg, valamint a hősök terén álló japán akácoknak az állapotfelmérése megtörtént, amely kimutatta, hogy sajnos nagyon sok olyan közterületi fánk van, ami veszélyes. Természetesen a legfontosabb az, hogy az emberi életben ne történjen semmiféle káresemény és károsodás, másodszorban pedig az anyagiakban sem. Ezért úgy döntöttünk, és azt a döntést hoztuk meg a Non-Profit Kft-vel és ügyvezető asszonnyal karöltve, hogy meg kell tennünk a szükséges lépéseket, és el kell hárítanunk ezeket a káreseményeket. Ki kell szárazolni ezeket a régi és öreg fákat, le kell vágni az elszáradt ágakat, és ezután megpróbálni ezeket a fákat ifítani. Ennek a munkálatnak neki is fogtunk, egy külső vállalkozót bíztunk meg ezzel, aki a megfelelő okmányokkal és képesítéssel rendelkezik ahhoz, hogy ezt a munkát elvégezze. El is kezdődött itt a piactéren, aki járt erre az elmúlt napokban, az láthatta, hogy egy kosaras autóból elkezdték ezt a fáknak a ifjítását, vagy úgynevezett szárazolását. És hát azt kell, hogy mondjam, és azt még arról talán nem beszéltünk, hogy ez a gesztenyefa sor, amit mindenki ismer a településen és ahol most állunk, ez egy közel 80 éves, vagy akár lehet, hogy több is, mint 80 éves gesztenyefa sor, és azért azt tudni kell, hogy a fáinknak az élettartama is véges sajnos. Nem, ha elültetünk egy fát onnantól, nem végtelenségig táplál bennünket oxigénnel, és szépít
minket a lombkoronájába, hanem sajnos az életkorának van egy véges életkora, és azt kell, hogy mondjuk, hogy ez a gesztenyefasor a piasztéren, ez sajnos elérte a végét, az életkorának a végét, ugyanis amikor elkezdődtek ezek a munkálatok, akkor tapasztalták és akkor látták meg a munkálatokat végzők, hogy a törzsön belül olyan emberes méretű lyukak tátonganak, amelyek abszolút veszélyessé, továbbra is veszélyessé teszik ezen fákat, valamint a fák környezetében tartózkodókat. Nagyon jól tudjuk, hogy jelenleg a piac itt kerül megrendezésre a gesztenyefák alatt, és annak örüljünk, hogy eddig nem történt még nagyobb gond, de ezt szeretnénk is elkerülni. Ahhoz, hogy ezt el tudjuk kerülni, és teljes egészében elhárítsuk a veszélyt, és az, hogy ilyen káresemény többet ne történjen, akkor sajnos azt kell, hogy mondjuk, hogy ennek a gesztenyefasornak ki kell, hogy mondjuk a végszót, hogy ezeket a gesztenyefákat ki kell, hogy vágjuk, ugyanis láthatjuk, hogy már most a kialakult összkép az nagyon vegyes. Már vannak olyan fák, amik olyan veszélyes állapotban voltak, hogy rögtön ki kellett vágni, mihelyt belefogtak a munkálatokba. Vannak olyan fák, amiket csak egy 4 méter magasságban visszacsonkoltak, és vannak olyanok egy pár darab a sorból, amelyeken még teljes egészében megvan a korona, de azokon is látszik, hogy a törzsön olyan lyukak tátonganak, hogy egy kisebb óvodás csoport lehet, itt a piaci ezekbe a törzsekbe be tudna bújni és el tudna rejtőzködni, ami természetesen azt mutatja, hogy bármelyik pillanatban egy viharos időjárásban ezek a nagy ágak leszakadhatnak és a fák kidőlhetnek, és ennek a felelősségét sem jó magam, sem a képviselőtársaim, sem az önkormányzat senki nem szeretné felvállalni, ezért meg kell hoznunk ezt a döntést, hogy ezt a gesztenyefasort ki kell, hogy vágjuk. Természetesen ha egy darab fát vagy egy fasort kivágunk, akkor az nem azt jelenti, hogy úgy hagyjuk a területet kopaszon és egy sivár terület fog ezután tátongani. Természetesen amilyen rövid idő alatt lehet, ezt be fogjuk ültetni, és ezeket a fákat pótolni fogjuk. Azért, hogy egy szép, egységes utcaképet, egy park kinézetet adjunk ennek a területnek. Másodszorban el kell, hogy mondjam, hogy ezen fakivágást érintően egy fejlesztés veszi kezdetét. A piac pályázatunk hamarosan megvalósítás előtt áll, 2019-es évben hozzá fogunk fogni a megvalósításhoz, és a mostani piasztér helyén, ahol most állunk, itt parkolókat fogunk létesíteni, és természetesen talán azt nem is kell mondanom, hogyha itt parkoló lesz, akkor ezek a továbbra is veszélyes fák, ezek ugyanúgy veszélyt jelentenek az alattuk parkoló autókra és a gépkocsi tulajdonosokra, ezért sem várhat tovább az, hogy akkor ezt a piasztérnek a két oldalát újra telepítsük és megújítsuk. Hát ennyiben szerettem volna tájékoztatni a kedves televíziónézőket, hogy mindenki tudja, hogy mi történik itt Kondorosan a piasztéren, és hogy milyen jövőképpel kell számolni, és mi az, ami várhatja majd később a kondorosiakat. Nagyon szépen köszönöm polgármester úrnak az alapos tájékoztatást, köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket!